Magdos Melinda, állati szépségszalon. Tollászkodik a tyúkmama, vágyik ő már a szalonra. Ám rászól a hites ura, szép vagy nekem így is, mama. Gyöngyvirágom, kakaska, még szebb leszek, meglásd ma. Vörös tollam unom már, kendermagos ma a sztár. Kutyusoknál más az ábra, vágynak már új tappancsokra. Sárban járnak, körmük piszkos, más színekre vágynak biztos. Futkároznak a szalomban, körömszínek halomban, kiszagolják mi a vágyuk, fizesse ki a gazdájuk. Selymes nyuszik igen szépek, magukra ők mit tennének? Bizony lenne olyan bunda, mit a nyúl magára húzna. Piros szemű fehér nyuszi, unja magát pedig cuki. Milyen lenne kékes szemmel? Kipróbálja rögvest, nem nyert. Cituskának szempillája, kiszürkült a bestiája. Feketére kéri fesség, Kandúrfinak jobban tetszik. Megszépült az állatsereg, gazdiaik szeme nevet. Idő múlik, festék pattan, állatoknak nem kell szappan. Nem vágynak ők már szalonra, ügyelnek a tisztaságra. Elég, ha a gazdi gondos, szeretete nagyon fontos.